Nyitott gyermek és ifjúsági munka. Csak lazítani és szerencsejátékozni szeretnél a barátaiddal? Vagy új embereket akarsz megismerni? Cselekedni szeretnél és változást elérni? Lenne kedved csocsózni, biliárdozni vagy gördeszkázni? Szeretsz énekelni, táncolni és kreatívnak lenni? Akkor jó helyen jársz! Az ifjúsági központok, ifjúsági klubok, nyílt találkozóhelyek vagy gyermek- és ifjúsági házak mind lehetőséget teremtenek a nyitott gyermek- és ifjúsági munkára. Az ifjúsági munka csak a fiataloknak szól. Itt eltöltheted a szabadidődet, segíthetsz a dolgok alakításában és bedobhatod az ötleteidet. Ha szeretnéd, a munkatársak is támogatnak téged, például az iskolai problémáid megoldásában, a barátaiddal és a családoddal kapcsolatos stresszel, vagy a jövőddel kapcsolatos kérdésekben. Az ifjúsági munka minden fiatalnak szól, sőt, még jogod is van hozzá. Ez törvénybe is van foglalva. Az ifjúsági munka alapvetően ingyenes számodra. Az ifjúsági munka segít neked és barátaidnak abban, hogy önállóan cselekedjetek, saját magatok alakítsátok a környezeteteket, és kiálljatok saját magatokért. A fiatalokkal foglalkozó munkatársak képzettek, és odafigyelnek rád, hogy minden rendben menjen. A helyszínen védelmi koncepciók is működnek, tehát itt a fiatalok biztonságban vannak. Az ifjúsági munkát nem állami egyesületek és az önkormányzat kínálja. Ezt törvény szabályozza és az állam fizeti. Kedvet kaptál hozzá vagy kérdéseid vannak? Csak ugorj be a hozzád legközelebbi ifjúsági központba. Az ottani munkatársakkal bármikor beszélhetsz. További információkat itt találsz: www.agjf-zaxem.de